Tehát amiről most lesz szó, az a lift, népies nevén felvonó. Már megcsináltam a megfelelő népírtást, hogy ne zavarjon be, ez ugyanis a készülő játékomnak az egyik pályája. Nem akartam új liftet összerakni, mert ez egy kicsit bonyolultabb eljárás, viszont van nekem ez itt, amit már megcsináltam, úgyhogy ez működőképes, ezt fogom bemutatni. Van itt sok más dolog is ezen kívül, de ezzel nem foglalkozom. Balra itt van egy szenzor, amelyik érzékeli, hogyha az ajtó közelében vagyok, és kinyitja. Jobbra pedig van egy kapcsoló, ami a liftnek a hívására szolgál, mert ugyanis közelben megyek, kinyílik az ajtó, és látható, hogy nincs itt a lift. Úgyhogy ide jövök, E-vel hívom a liftet, és az szépen feljön. Kiírja, hogy hívtam a liftet a második szintre. Második szinten vagyok, E-vel megyek fölfele, a Q-val pedig lefele. Ez a leglényegesebb. Tehát megnyomok egy Q betűt, lejjebb megyek egy szintet, ki tudok menni. Itt már itt vannak a halottak. És még lejjebb tudok menni. 0. szintre. Tetszőlegesen annyi szintet állítok be, amennyit szeretnék. Kinyílik az ajtó. E-vel pedig fölfele. Vissza a kiinduló pontra. Van egy lépcsőház is, a netántán a lift nem működik. Áll nekem egy padlóból, ami megkapta a viselkedést. Ugye több liftem is van ebben az épületben, ez az Elevator 1-es nevet kapta. Fizika bekapcsolva, lehet az ütközés box, mozgatható legyen, mindig aktív. Hát, hogy objektívnek kell lenni, az nem vagyok meggyőződve róla. A viselkedése az elevátor, ami az objekt könyvtárba található. Itt leírja, hogy mit tudunk beállítani rajta. E fel, Q le. Itt a szintek számát tudjuk beállítani, hogy mennyi szintünk van. Itt az, hogy mennyi egység legyen a két szint között. Ugye nem egyforma szintek vannak, tehát be tudjuk állítani, hogy mekkora távolság lehet a két szint között, hogy pontosan álljon meg a lift. Sebességet tudunk állítani, hangokat. Van egy kapcsolónk. Ugye itt a fizikát kikapcsoltam, hogy ne essen le, tehát nem statikus, csak a fizika ki, mindig aktív, ennek nem kell mozgathatónak lennie. A viselkedés az elevátor hívó kapcsoló. Ott található az elevátor is. Van egy távolság, ahonnan érzékeljük. Nyomd meg az E-t, hogy hívjad a liftet. Menet közben írja ki a üzenetet, hogy a lift közeledik. A szintet, hogy melyik szinten van, ugye azt be kell állítani rajta. Az elevátor nevét, amelyik lifttel használjuk.
És hát ezt nem is tudom, hogy pontosan micsoda. És a hang, kapcsoló hang. Itt van a szenzorunk. Szintén kikapcsoltam a fizikát, hogy ne essen le a falról. Viselkedése a range szenzor. A szövegek. A trigger mód. Ugye ez videóra is szolgál, hogy videót jelenítsen meg, ha közelébe érsz. De most nem erre van használva. Ugye ez az ajtóra szolgál, így van beállítva. Ezekkel a beállításokkal így működnie kell. Ugye az épület szerkesztőben itt a padlókat kiszedtem, mikor csináltam az épületet. Az épület pedig így néz ki. Ez a lépcsőház, ez pedig a lift. Liftakna. Tehát ha liftet akarunk létrehozni az épület szerkesztővel, akkor célszerű előre gondolkodni, hogy meg kell csinálni a helyét.